If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you, for you, for you, for you. Csácsó, úgyhogy csukadés traktorkerék, ez itt a Hékent videót következő videó, és akkor csapassuk. Bocsánat, mert csak most költöm. Akkor megnézzük a csatát, akkor a csata is olyan lesz. Nagyon zsír. Ja. Ó, tudod. Ezeket ketté verjük. Ó. Ez kicsit kemény. Na. De csak nem lesz gond vele. Jaj. Ezt kicsaptam. Nálunk azért van egy 200, nem tudom, hányos. Már itt vége volt, ennyi. És még a kicsit erősebb karakterek sorra se kerültek. Ott valami városabb. Köszi. Azt mondja, hogy erőd. És loptak el, vagy mi? Szedd ki azaz, és akkor végre nyitjuk az erőt 10-esre. Haza. Varázs volt. Ami mindig húsvét, ugye fent van az. Ja, várjál, hiszen holnap van húsvét. Akkor zsír. Akkor Skype-eltesítés. Akkor egy szerencsés potti. Egy értelmes potti. Hát semmi értelmes. Akkor nézzünk egy kazamatánt. Mondjuk ezt. Ja, ezt. Nem kell sok. Nézzük egy arénát. Téged. Amilyen megverünk. 300 több értelmem van. Ó, laza. Csak belénk se krittáld. Nem volt. Minden hú. És akkor nézzünk be ide. A 83 000 a legnagyobb. 87. Ja, 87, 83. Aha. Hava. Jaj. Na, tévétem. Ez bírom, hogy elmegy. Akkor pörgessünk. Jaj. De az érdekes videók, ez egy rohadt lassan megy. De mert... valaki tudja, plezírja már meg. Az elég jó. Na, itt is vagyok. Kisebb színes. Akkor menjünk a Legend-re. Ja, akit az előző videóban csináltam, és mondtam, hogy abban csak videóba lépek be. Kaptam 50 anyat. Hát... erő... szerencsés pakony... Csá, jobban jön, mint a semmilyen. Na. Szerencsé 4, és ez jobb. Szerencsés... ez is jobb, mint a semmilyen. Kesztyűt.
Az, hogy meg a szím is bezavar. Nagyon fura. Most megértően. Végül is ezt még megtenni. 4. Az ő is jó. Milyen jó kis követ kapott. És követük forrásból. Úgy egy ügyességes putin. Az alapján. Azért ezt is megvesszük. Mondom, ezt is megvesszük. Ügyesség 4 az jobb. Kicsit kell erőre, vagy olyan. Ezt meg megisszuk. És lehet, hogy azt fogom csinálni, hogy fogok csinálni még egy 6-os kakatát is, és az úgy menő lesz. Mágusan nem kezdem ki, az összes mágus, nem. Ó, de szép! Ó, ennyi. Szép. Ombárus, mindig nem érdekel. Hát vicces. Ó, 7 vett? Aztán. De szerintem akkor... Ja. Először pörgetek egyet. Így ez jó lesz így. Ja, de szerintem akkor az a videó ennyit volna. De akkor most lehet, hogy tetszett, hogy megkapod és jöttköztem. Ciao!